Sziasztok! Üdv a Balatonparton! Hát ez nem a nyári Balaton, ez a téli Balaton. Viszont halasz van, ilyenkor is lehet fogni. Megmutatom, hogy én hogy próbálom. A helyszín nem más, mint a Fonyódi vitorlás kikötő, ahol nyaranta több száz komoly hajó áll bent. Most viszont mind a parton van, átadván a helyet a halaknak. Amint azt köztudott, a déli part meglehetősen sekély. Nincs ez másként idén sem, amikor egyébként magasabb a vízállás, de mégis a környező méter körüli vízhez képest itt a kikötőben a halak 3-4 méteres mélységgel találkoznak. Ez a mélyebb víz lassabban hűl le a tél folyamán, mint a kinti sekély, talán később is fagy be, de ami sokkal fontosabb, hogy a fenekén mindvégig ott marad az a 4 fok környéki vízhőmérséklet, ami itt a part közelében már elképzelhetetlen lenne. Ilyenkor a békés halak összebandáznak, a legkisebbtől a nagyobbakig. Itt kezdődik a méret, a sneciknél. De mi nem snecizni jöttünk, hanem karikakeszeget, bodorkát és reményeink szerint egy-két gyönyörű vörös szárnyút fogni. Ezek a halak eredendően nem enni jönnek ide, hanem melegedni, vagy elbújni a tél elől. De egy ekkora több hektáros területen valahogy csak meg kellene őket találnom, valahogy csak koncentrálni szeretném őket egy helyre, hogy horgászhassak rájuk. Ezért kevertem egy kilónyi etetőanyagot, egy kis pinkivel, egy kis bábbal és egy maréknyi kukoricával, és beeltettem 18 méterre, az, amit még meg tudtam kényelmesen dobni kézzel, és várom, hogy összeugorjanak rá a halak. A kaja egyébként az új Roach Black, ami egy fekete színű, finom szemcsés, olajos magvakban gazdag etetőanyag, ami nem csak bodorkára jó, hanem nagyjából minden keszegfélére. Többi etetőanyagunkhoz képest nagyon sok kendert, koriandert tartalmaz, amely egy ilyen speciális fűszeres illatot ad a kajának. Egyszerűen készítettem el, megnedvesítettem, vártam vele egy 10 percet, majd lerostáltam, és hozzátettem az élőanyagokat. A kajából kis mandarin méretű, kétkezes gombócokat gyúrtam, amiket most kivételesen sikerült viszonylag pontosan az úszó köré dobálni, úgyhogy az esély adott, remélem sikerül ezeket az egyébként nem fenéken tartózkodó halakat a fenék közelébe csábítani és megfogni őket. Lassan egy óra is eltelt az etetés óta, és nem tudok karikakeszeget fogni a kaján, csak bodorkát körülötte, méghozzá nem is igazán fenéken. Úgyhogy úgy néz ki, hogy egyelőre nem sikerült megerőszakolni ezeket a halakat, lehet, hogy valami más megoldást kell találnunk. Azért ez már szebb bodri, de még mindig bodri. Úgyhogy a karikák még váratnak magukra. A helyi hírek szerint jóval nagyobb halak is lakják ezt a kikötőt, viszont
nem találom őket. Itt előttem ebben a kiszélesedésben, amit horgászok, csak kisebb, nagyobb, inkább közepes méretű bodorkákat találtam eddig, meg rengeteg snecit. Úgyhogy én hallgatok a helyiekre, és megpróbálom megkeresni a halat. Ehhez fel kell állni a ládáról, de legalább nem fagyok ide. Úgyhogy én most elindulok és megkeresem őket, de ehhez előveszek egy másik botot a táskából. Az eddig használt dart matchhez képest egy sokkal finomabb technikát veszek elő, méghozzá a Supernova Light Match botot, 390-es hozban, és rögtön egy szó erejéig megállnék a tokjánál. Ha valaki vesz egy horgászbotot, legyen az match vagy féderbot, ezt a kis vászontokot az első alkalommal általában el is dobja, hiszen ha táskában tárolja, akkor azért nincs rá szükség, ha pedig mindig megszerelve tartja, akkor meg általában azért. Viszont ezt a tokot érdemes megtartani, ugyanis ellentétben a szokványos 3 sávos tokokkal ez egy nagy belső résszel bír, amely úgy van kialakítva, hogy az orsó tartóig érjen a varrott rész, egy tépőzárral le tudom róla bontani, és a megszerelt botot egyben el tudom helyezni a vásznon belül. Ezáltal védve van a zsinór, védve van a felszerelés, és hasznát vehetem a toknak is. Apróságnak tűnnek ezek a dolgok, de higgyétek el, hogy nem az. Nagyon vékony zsinórral horgászunk matchbotos horgászatnál. Vékony az úszó, egy karbontest, egy szár, minden törékeny vagy szakadhat. Sokat segíthet egy ilyen vászontok, hogyha megfelelően használjuk. A bothoz tartozik egyébként 2 vastag neoprén pánt is, ezekkel össze is tudjuk őket fogni, úgyhogy a Supernova matchbotok tokjait ne dobáljátok el. Az úszó méret ezen a cuccon sem sokkal kisebb, egy 10 g-os karbon matchúszó, viszont a súlyozás egész más. Lényegesen kisebb az összsúly, mindösszesen 0,2 g, amiből hát szinte minden itt van fönt, és egy picike sörét maradt csak a forgónál. Az eresztéket nagyjából 2-2,5 méteresre húzom, itt találtam meg a halakat az imént, és elindulok cserkelni. Nem is kell sok mindent magammal vinnem, csak egy kis csontit az egyik zsebbe, egy kis kukoricát a másikba, egy horogszabadítót, meg ezt a rongyot, hát ha. Szári Zsolti, a Fonyódi Móló nagy tudója azt mondta nekem, hogy ha fúj a szél, már pedig most orkán van kint a Balatonon, szóval, hogyha fúj a szél, akkor ezek a halak bemennek az öböl belső felébe. Pedig ott voltam, nem nagyon fogtam semmit, de most bemegyek még beljebb. Hát, ha ott vannak.
Igaza volt a Zsoltinak. Tényleg bejöttek ezek a szebb halak ide a belső részre. Méghozzá egy igazi ritkaság, ami a Balatonon hatalmas populációban él, legyező horgászok tudják, mert fogják rendszeresen. Én viszont nagyon ritkán vörös szárnyú keszeg. Remélem kijön, hogy megmutassam. A merítőt persze ott hagytam. Nézzétek, milyen gyönyörű hal. Jaj. Ez a hal bőven 10 éves, még lehet, hogy több is. Fantasztikus színekben pompázik, ezek a kis fekete pöttyök már majd a készülő nászkiütések. És ez bizony nem bodorka, ez vörös szárnyú keszeg. Nem tudom, fogtam-e mostanában ekkora vörös szárnyút, de hogy nem az elmúlt 20 évben, az biztos, talán gyerekkoromban. Gyönyörű hal. Elkapkodtam. A halak fenék közelében vannak, de a vízoszlop több rétegében. Ezt abból gondolom, hogy két egymást után követő dobásnál is viszonylag gyors kapásom volt még beülő szakaszban. Ilyenkor érdemes a lehető legjobban lekönnyíteni a szereléket, még ezt a kis olmot is felhúzom a többi mellé, hogy csak a forgó maradjon, hiszen így a csalim az ólom leérkezése után szinte végig szabad esésben tud hullani, és ez így kb. 50-60 centi, ezt szorozzuk meg 2-vel, tehát egy bő métert fog megtenni a csalink, lassan ereszkedve a fenék felé. Nem a banda nagy, de karikakeszeg. Meglettek ezek a halak végre, itt bent a kikötő legmélyén. Karikakeszegek, kisebbek, nagyobbak, inkább kisebbek. Viszont tapasztaltunk egy-két dolgot, én szívem szerint visszamennék és megnézném, hogy egy pár óra elteltével hogy néz ki az etetés, illetve ezzel a könnyebbik bottal körbehorgásznám, akár dupla akkora távon is. Menjünk, nézzük meg, mi a helyzet ott.
Amióta visszajöttem, minden megváltozott. Egymást után jönnek a halak erre a könnyített, behulló cuccra. Ugye szét van húzva az olmozás, kukoricával horgászom, körülbelül a fenék fölött 1 méterrel, és lövöm neki ezt a pár szem kukoricát folyamatosan, ezzel is stimulálva a kapókedvüket. Jó peca, csak nagyon hideg van. Ezek már karikák az etetés környékén. Kíváncsi lennék, mi van a fenéken. De még egy kicsit maradok víz közt. Sokadik kiskarika ez már a bodorkák után. Hát, fájó szívvel, de leteszem a víz közti pecát, és megnézem, hogy mi van a fenéken. A csali ugyanúgy kukorica lesz, az olmozás körülbelül 1 g és egybe van húzva. Egyébként ezen a Dart Match boton vastagabb zsinort használok. A Supernován 14-es volt, itt 18-as, és az úszó is egy kicsit nagyobb, azt hiszem 14 g-os. A lényeg az, hogy stabilabban álljon.
itt az újabb jó karika sorban, nem is tudom, talán 4., 5. Jó volt visszamenni a fenékre. Ha, nem is karika. Meglepetéshal. Vörös szárnyú. Hát, ha van szép hal a Balatonban a kedvenc balinjaimon kívül, akkor az a vörös szárnyú keszeg. Engedjétek meg, hogy ezzel a hallal búcsúzzam ettől a téli kikötőtől és a mai epizódtól. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!